nézzük akár csak oda ki a húzód, nyomod, a szomorúba. Jól nem durunk. Ne forgass. Úgy kell csinálni. Így megyek. Így megyek. Most nem, annyira jobb lenne. Melyik az első pont, ami hozzá? Vállat legyen. Nem felkarom, a vállat. Ennek a nagy tudású stigmájának mondtuk. Pali, neked veled mondtuk, hogy hozunk nyakkendőt a rögbi centerbe, ugye? Vállam, állam, és azt mondom a fejem. Most mennyivel jó néznek ki, kurva nagy sorból kirakva egy halom nyakkendőt. Jó? Nem tesszük le a kezünket, De látom, hogy ezt is kéne állunk. Nem. Volt valami 6 vagy. Felügyes játékos. Összeállítás. Kétdagi gyerek. És vannak is, nem voltam. Oda, aláfordul el. Két kézbe vállamra jön. Jó. Na jó, megy. Megpróbáljuk igen ezt. Nem érdelve. Szépen megiszom a testről, belegondolom. Nézzük, hogy jön a talán. Ha nem. Kifejlesz. Két kézre van mindig a labda és a vállunkra érkezik. Miközben engedjük el a tőle. Haza. Oda lépsz közel, de közel kell lépni. Nem a cipőből rá kéne, nem az Csípő. Ez egy nagyon jó módszer. Hogy mindent elárul, hogy már mész. Hogy ma nem szólok hozzá? Megnézitek. Mutatja meg, merre fogsz menni. Van egy edző. Merre fogsz. Nekem még van egy-két kérdésem. Nem nyitott az énem. Egy kamera. Elsője. Fókuszálsz. Oda csípőig. Gyere, próbáld ki. Megnézd. Követed a csípőt. Bármelyik mozdul, haza. Próbálod.
Tehát ő el tud lépni, másrészt meg nem egyenes a derekad, nem egyenes a hátad, ilyen kérdőjel vagy, vissza fogsz hajolni. Nincs erő a fogás. Itt vagy, látod, itt van benne a keresőbe, akármerre megy, követed a csípőt. És egyenes lesz a hátad. Oké? Jön a két. Keresem a csípőre, azon. Igen, nekem lenne, hogy igazából a mérfogás gyakorlatot így módkáskodni együtt igazából. Ha azt mondjuk, hogy van egy büntető és van 10 méterre vagyunk egymástól, vagy 5 méterre, meg kell felezni valahogy a távolságot, mert ha egy 120 kilós jön, mit tudod, amit velünk benne? Ha Jócit elképzeljük, hogy 120 kilós és én 60 kilós és álló helyzetben várom, elfutok gázol és baleset veszélyes. De ha Jóci jön valahol és ide futok be az aurába, adni mehet, akkor elképzelhetően elfeleződik a súly, és bátrabb is leszek, ha közel kerülök hozzá. Úgyhogy nem szabad álló helyzetbe állni mélyfogáson. Ki kell rakni a bójákat, és akkor mind a kettőféle bójától indul. Nekem van egy több kérdésem. Nálunk nem tudom mi történt, de akik sokat esnek kelnek a mélyfogás következtében, gyakorlás közben, mondják, hogy ez fáj nekik. A mi pályánkon lehet, hogy fáj nekik. És ilyenkor szokták azt kérni, hogy nincsenek túl a hely, ahova esnek. Ilyenkor én javaslom, meg lehet látni ilyen angol száz videókon, hogy matracot használnak. Tehát, hogy ha sok a mélyfogás gyakorlat, semmiből nem egy ilyen tornamatracot kihozni, megmutattuk a tornamatraccal. Gyertek részre egy ilyen nagyobbat, meg egy ilyen kisebbet kérek. Jó? Ott jó. Hopp. És akkor a labdás meg kerüljön. Az a lényeg, hogy úgy próbáld összekapcsolódni, hogy utána a matracon végezzetek, és ne a földön. Tehát ha 8-szor, 10-szer, 15-ször esik erre a felére, akkor előbb-utóbb fáj a csípője, válla, bármi. Ezzel a gyakorlattal talán lehet Még egy van kicsit. labda, és akkor ő lesz a védekező, fog egy ötöt fogni, aztán cserélünk védő. Gyere a labdával, De mi ez? Jó, és már pattansz föl, jön a következő. Csúlyod a fejed. Egy óra hosszan fölvelekszik, és a dámolnék. Átrobban két kézbe legyen alapban, amikor esel. Körös partoláson. Jó, cseréljük védőt. Hoppá, nem elfeküdni kell, célt kell vinni, gyerünk! Szorítod egyből, Nem éri szorítod. színészkedni. Nem neki kell menni, esni kell. Ne nyíljon ki a kezed, Andor, mert orba rúg. Szorítod a földön is. Szorítsad erősebben. Jó, amikor esel, nem tesszük le a kezünket, mert eltörik a csuklót. Két kézbe esünk le a labdával. Na, nem szólunk hozzá? Senki semmit? A labdásnak mindenképpen azt kéne, hogy akarjon túlmenni a védőn. Tehát nem a lefekvés a cél, hanem a célszerzés. Azaz, hogy birkózzon. Vetődsz, oldalról Feri, vetődsz, passzol Andor, minden? és oda irányítod a szivacsra. De ne nyíljon ki a kezed, Védő mert egyet léphetsz előrébb egy kicsit, hogy az ott fog meg. ne engedd el a földön, se egy másodpercig szorítod. Szólhatok? Szólhatsz. Várj egy kicsit. Az lenne nem az én kérésem, hanem a mélyfogás gyakorlatnak a lényege, hogy ne használjátok le hátatokat, hogy megemelem és vezetők. Próbáljátok ma a lábból belegugolni, átkarolni, vállal a mellkassával, és kiemelítek kicsit, és úgy mentek vele oldalra. Na, hajrá! Pillanat.
Csak egy piac, hogy jönnél még egyszer, de nagyon lassan. Nagy megsérít a karcsi Például bácsi. a 10-10 méter van, képzeljük, nem? Lassan lépésben megyünk, igaz? Jövök, adjak neki egy oldalt, üljek, gugoljak be, fogjam meg, öleljem át, és megyek meg. Szozak ki. Jó? Igazából combból emelkedjek ki, ne a hátgerincemet. Bátran a labdásnak, próbáljatok célt szerezni, átjutni rajta, jó? Bravo, nagyon jó. De ne feküdj, katona, nem kell, majd ő letesz. Tiszta apja. Próbáljunk cél szerezni, szóval próbáljunk átjutni a védőn. Na tesszük le a kezünket. Azaz, dolgozz. Gyere, cseréljetek. Fiúk, lányok, János a sárga lapot adott. fiúk, lányok. De csak azért, mert fehér várja. Azaz, ott, gyerünk. Jó, mély fogás, tessék lemenni. Nem, ezt csinálja ezt még. Csak szeretnék valamit mondani. Ez még jó? Nem. Jó. Gyere, Jocó, fognak létsző. Na most fog meg ott még. Hát azért látjuk, hogy meccsen mindig van az, hogy hát fölcsúszik. Hát ott maradt. Ezt egy bottal szoktam. Hát bottal bármivel, csak add be a magasságot. Az alatt kell. Az alatt mehetsz. Elforradtak. Jó, cseréljük védőt. Valami kérdés, hozzászólás? Hát én kérdeznék olyat például, igaz, hogy nem ehhez, és nem szorosan ehhez, hanem amikor két ember fog egyet. Csináljunk olyat. Ö, Gyere még egy védő. Ketten. Szerintem ők még nem csináltak, nem még tudom, nem csináltak már ilyet Ki még nem egyáltalán? védekezett olyan. Nem. Hát ők még nem csináltak De ilyet. két védő legyen. Ők nem Két tudják, védő van, nem most két fogják védő, tudni, egy mert ők labdás nem van, jó? csináltak ilyet. Tehát nem, próbáljuk meg mit csinálni. Mit hoznak ki belőle, nézzük meg, aztán javítjuk. Kettő egyszerre fog, fiúk, mind a kettő. Igen, egyszerre érjetek rá. Gyerünk, mind a kettő. Figyelj! Nézd ide, hogy hívnak? Te bal vállal, te jobb vállal. Aha. És vidd vissza, azaz? Jó, mi a kérdés? Hát hogy ez nem mélyfogás volt. Tehát amikor két ember fog mélyet, akkor az egyik van szintkülönbség is. Tehát az egyik lejjebb van, mondjuk megy csípőre, a másik meg kicsit följebb, az még inkább majdnem a labdára. De attól mi mélyfogás? Leviszik a földre. Csak volna egy assziszt. Miért az én bokámat fogod? Jó, mélyfogás. Ez jó fogás. Ez így jó. Hogy ott azt meddig Ahogy az előbb csináltam. fújják be, mondjuk meddig Miért nem szabás jó? és meddig nem. Akár öten is megfoghatsz egy ember. Nem. Igen, és? Mi lett? Vége? Engem fogtál meg. Hogy rádöntötte a fejedre, az neked nem lesz. Ez mi jó? Ez a plusz. Labdát, az egyik főtől a labdát, Te nincs látok. Itt a gyerek. Túl kicsi. Isten áldjon meg! Nem vetszett volna. Az meg. Az a lényeg. A tipikus olyan játékos, hogy ketten. Így is lehet. Nem itt?
föl. Az a feladat, hogy menjen be kettő közé? Ketten kell fogni. Megjelestem. Ugye, az volt, hogy nem beszéltünk, hogy ki megy le, ki megy föl. Akkor szar, ugye? Általában az úgy hagyjuk fel, hogy a kis ide balra, mert az már ott van egy. Aki belül van, ő fog mélyen lábra, bokába, összefogja a lába és a támadó. Pont itt az első bajnok megint abban hagytam, hogy a Belső. utánpótlás. Állal fogja a külső. Edzegetni az állatokat. Igen, még a pusztukat a Gina... Érlett az átokfotóban a gyerekekkel egyébként, gondoltam. Igen, még régen ők a... Sőt, pedig ilyen Ellenükben is. Arra figyelj, darod ne csúszom fel a váll mögé. Cseréljünk védőket, cseréljünk védőket. Hát most már így éppen nincsen dönt, úgyhogy a Rófi tartja. No, látjuk, ha mondjuk jobbra, balra Igen. Ez a tudnék, hogy a kertész mellett? lábra. A babám. Haladó? Haladó. Kívül van főszóra. Utolsó. 3. Most már annak nem is szeretni. Jó, csapály! Ó, nem ment elég mélyre, lábra, ne tudjon ellépni. A lendületét, Még kettő. a lendületét meg fogja váltani a társat. Mind a ketten lenn mennek. Egyik lenn, belső lenn, a másik fönn. Andor, is sem álljon! Ugye? Szeged, ez elég lából lesz Szeged, igen. Ott nincs a csoportás. Nagyon viccelődtünk Tatával, hogy ottan járnak a Szegedi Ja, közel, közel is szép, közel. És aztán ott is azért volt a vélemények, a Szeri hajnyi. Jó, kapcsolódnak.